Első lépés. Válassza ki a kívánt termékeket, és tegye őket a kosárba. Második lépés. Miután végeztünk minden termék kosárba pakolásával, menjünk a bevásárlókosárhoz, és nyomjuk meg a Megyek a pénztárhoz gombot. Harmadik lépés. Ha még nem regisztrált, töltse ki a megfelelő adatokat, majd nyomja meg a regisztráció küldése gombot. Negyedik lépés. Válassza ki a szállítási címet, és nyomja meg a Tovább gombot. Ötödik lépés. Válassza ki a szállítási, majd a fizetési módokat. Hatodik lépés. Az utolsó lépésnél írhat megjegyzést a rendelése mellé, illetve leellenőrizheti az adatokat. Ha mindent rendben talál, nyomja meg a rendelés jóváhagyása gombot. Köszönjük megrendelését!